A 70-es évek Amerikájában nagy port kavart Robert Mapplethorpe művészete, ugyanis egy olyan világot mutatott be, amit addig nem ismertek, vagy legalábbis nem beszéltek róla. Képei azokban az időkben vitákat szültek, így például az egyik tárlatát is törölték már meghirdetés után. Ma már képei beutazták az egész világot, és a legkeresettebbek között vannak. Most először Budapesten is megtekinthetőek. Vitás, nyers, kendőzetlen. Ilyen Robert Mapplethorpe művészete. Mindegy, hogy csendélet vagy akt, portré vagy önarckép, a lázadással fűszerezett profizmus áthatja alkotásait, amelyekből jelenleg több száz látható a Ludwig Múzeumban. Mapplethorpe saját identitáskeresését próbálta feloldani a művészetében, és tulajdonképpen ehhez keresett témákat, és ehhez keresett alanyokat. És amikor egy fotót látunk, akkor nem csak a rajta szereplő személy fontos, hanem az is, hogy ő hogyan jelent meg Mapplethorpe életében, egymásra hogyan voltak hatással, illetve Mapplethorpe éppen az életének melyik szakaszában volt. Így születtek meg aztán a legjobb portrék, pillanatképek és az aktok is. Azt gondolta, hogy egy embert nem csak az arca jellemez, hanem ugyanúgy a keze, a válla, vagy éppen a nemi szerve. Ezeknek a nemi szerveknek is van egy külön terem, ezek főként férfi nemi szervek, és a kiállítás befejező részén pedig a virágcsendéleteit láthatjuk, illetve két filmet. Az egyik, amit ő készített, ő volt a producere és a rendezője, ez Patti Smithről készült, Patti Smithről, és a másik pedig egy 88-as BBC interjú, amiben ő maga szólal meg, ugye ez már majdnem a halála időpontja, amikor ez a riportfilm készült. Nem minden tárlata volt azonban ennyire sikeres. A 80-as években például a The Perfect Moment című kiállítását többször betiltották, mondván a fotók obscenitásra és gyermekpornográfiára hajaznak. Egy kép egy kislányt ábrázol, aki egy kerti padon ül, a kép címe Rosie, és felhajtja a szoknyáját. És ez igazából a mai napig nem tisztázott, hogy ez a kislány direkt vagy véletlen hajtotta fel, Mapplethorpe kérte erre is, ezt azóta is mind esztéták, mind pszichológusok fejtegetik, hogy ez a kép ez hogyan készülhetett, de a lényeg, hogy ezt a képet kivették, elkobozták, és az igazgatót pedig vád alá vonták a már említett vádakban. Tény, hogy művészetét illetően megoszlanak a vélemények. Van, aki csak most ismerkedik vele, mások viszont telhetetlen kíváncsisággal nyitnak felé. Ennek az atlantai lánynak például első dolga volt, hogy érkezése után a múzeumba látogasson. Szerintem a művész korának igazi Lady Gagája volt. A vitás és provokatív jegyek ellenére munkáját valami hihetetlen egyszerűség és szépség jellemzi. Ez az, ami vonzza a tekinteteket. Egyrészt kiválóak a technikai nagyítások, tehát gyönyörűek a képek, szépek a portrék, nekem mondjuk a csendéletek tetszenek a legjobban, én is szoktam csendéleket készíteni, és irigykedem ilyenkor, amikor ilyen tökéletes képeket látok. De a portrék is nagyszerűek, tehát Cindy Shermannak, vagy Leibowitznak, vagy a többieknek is nagyon szépek a képek. Az emberek azért így a pornográf kicsengésű képekhez is tudnak úgy közelíteni, hogy megpróbálják ebben a szépséget, az esztétikát, a formai játékot felfedezni. Úgyhogy ez egy jó kísérlet arra, hogy kicsit nyitottabbak legyünk a művészet ilyen formáira is. Élete utolsó éveiben Mapplethorpe stílusa azonban gyökeresen megváltozott. Amikor Mapplethorpe megtudta, hogy éjszés, akkor állítólag teljesen megváltozott, és sokkal megfontoltabb lett. Ez a portré is, hogyha megnézzük, az összes többin van valami irónia, van valami kis cinkosság, azonban itt, ezen a képen csupán a teljes valójában kívánja magát megmutatni, és még csak nem is ő van az előtérben, ahogyan oly jellemzően az egész életművében, hanem a halálfejet láthatjuk. Hogy Mapplethorpe művészete nyers, ironikus vagy komor, arról mindenki maga győződhet meg, hiszen a 200 fotóból álló vándorkiállítás szeptember végéig még megtekinthető a Ludwig Múzeumban.